Sziasztok! Ma megmutatom milyen, amikor külsős vendégként jöttök hozzánk fürdeni, beérkeztek a kapun, jobbra le tudtok állni az autóval, bementek itt szembe a recepcióra, itt tudjátok a belépőjegyeket is megvásárolni. A szembelévő ajtók mögött az öltözők vannak, balra a női, jobbra a férfi, mindenhol vannak zárató szekrények, ezeket magatokkal tudjátok vinni ezeket a kulcsokat. Itt vannak zuhanyzók, WC-k, és erre pedig a beltéri medencéket találjuk. Megyünk is tovább az előtérből. Szembe látjátok a várat és az egyik gombaházat. A gombaházban 2 apartmanunk van, ellentétes oldalú bejárattal, és a várban pedig 4 darab, fönt 2, lent 2. Jobbra van egy nyári időszakban használt úszómedence, 150 cm mély, ez forgatott vizes, június elejétől üzemel. Itt egy kicsit begyorsulunk, van itt hátul még 2 termálvizes dézsa, amit tudtok használni, ezek 1 méter mélyek, mindjárt meg is nézzük közelebbről, és a finn szauna is az épület bal oldalán van. Jobbra egy étterem van, ahol reggelizni is tudtok. Íme a dézsák. Ez pedig a szauna terület, itt szaunázás után le is tudtok dőlni egy picit. Jó pihenést kívánok mindenkinek!